vagyunk a szingapúri reptéren. És itt van egy érdekes dolog. Az a neve, hogy lepkekert. Ide benézünk. I'm still into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. I'm into you. Sikeresen megérkeztünk Balira, átvettük a motorokat, és neki is vágtunk az első nagy túránknak, a Melasti Beachre. Ami egy gyönyörű szép hely, de ezt mutatjuk is. Megyünk itt egy kört. Most kezdődött. Egy kis kaktusz. Minden, ami kell. Gyorsan ledobtuk a mocikat, és mentünk is fürdeni. De az apály egy kicsit megviccelt minket. Még egy pár órát fürödtünk, aztán mentünk haza, és már sötétben értünk haza. Nusa Dua hatalmas nyaraló régió Bali déli részén. Ezt a helyet nem a legspórolósabb utazóknak találták ki. Luxus hotelek sorakoznak egymás mellett. A szállodákat többnyire a Balira jellemző hagyományos építészeti stílusban építették. Alapszabály volt, és az ma is, hogy egyetlen hotel sem lehet magasabb, mint a legmagasabb helyi pálmafa. El van öltöztetve. Ó, a kis koik. Ráhúztak a lányra, hogy ne legyen pucéron. Az isteni vallás nem engedi. Kell is pucérkodjon. Ez a kis szentély, ezek meg ilyen kis felajánlások az isteneknek, ilyen kis áldozati kis kosarak. Van a fa mögött. Itt a mókus fenn a fán. A karcsi, oly vidám. Szia mókus! Mi a helyzet? Nem bántalak. Aztán jó már szól.
Mivel a nap lassan lement, így mi is hazafelé vettük az irányt. A harmadik napon ellátogattunk a reptér melletti kis öbölbe, ahol nagyon sok helyi kis halász ladikot láttunk, nagyon érdekesek voltak. Úgyhogy ezekkel kimenni a nyílt óceánra elég izgalmas sztori lehet. Ott egy kicsit pihengettünk, pancsizgattunk, néztük a lefölszáró repcsiket. Ami izgalmasabb volt, az a közlekedés, de ezt mindjárt mutatjuk. A negyedik napon elkirándultunk egy gyönyörű szép tengerpartra, amit mutatunk nektek. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be served like California. You'd see them wearing their baggies, Warachi sandals too, a bushy blonde hairdo, serving USA. You'll catch them serving at Ventura County Line, Santa Cruz and Fresno, or the Caribbean, all over Manhattan, and down the Meany Way. Everybody's gone serving USA. We'll all be planning out a route we're gonna take real soon. We're waxing down our surfboard, we can't wait for June. We'll all be gone for the summer, we're on safari to stay. Tell the teacher. Itt még élveztük az óceán nyújtotta szuper lehetőségeket, de aztán egyszer csak elindult az apá, és eltűnt az óceán alólunk, nagyon durván ilyen 100 métereket visszament. Akkor úgy gondoltuk, hogy van itt a közelben egy szuper látnivaló, itt Uluwatuban a Pura Luhur nevezetű balinész templom, ami nem csak a környezetéről nagyon híres, hogy gyönyörű, hanem a majmok a lakói többnyire. Na mindegy, gyerünk, nézzük meg! Ez a lila kis kendő, amit láttok rajtunk, ez egy helyi viselet, úgy hívják, hogy sarong. Ez egy gyakorlatilag arra szolgál, hogy az összes ilyen templomba csak így lehet belépni. Ott mászik. Hopp. Hopp. Anya! Lekapta a fejéről a szemüveget. A majom lerobta a bácsi fejéről a szemüveget, éppen most próbálja megvesztegetni a kis majmot egy nagyon finom kólával, de hát a majom nem hülye. They need to give the food to the monkey and then he didn't take this. Let me try. Hello. Where is the local guy? Nem látok semmit. Na, akkor indul.
Nézzétek, hogy ez milyen csoda ide. Hopp, és pont kap ki egyet. Nem szereti a fotót nézni. Úristen, de szép. Szintén Uluwatuban található a világ egyik leghíresebb szörfparadicsoma, talán az első, nem tudom, 2-3-ban benne van. Ezt látogattuk meg, ahol rengeteg mindenféle nemzetiségi szörfös fiúlány kőkeményen nyomatta a nagy hullámok között. Most éppen ide tartunk. Itt megyek. Tudom nincs. Itt van a szörfdeszka szervíz. Nem nagyon tudnánk bemenni. A szörfözést lassan meguntuk, ezért átmentünk egy másik gyönyörű szép partra. Ahol itt sétálgatunk a vízben, képzeljétek el, hogy egy fél óra múlva egyszerűen szintén beindult az apály és eltűnt a víz, teljesen visszament. Eljött az első költözős napunk, ez azt jelenti, hogy az összes cogmagunkat felpakoljuk 2 mocira, és átköltözünk egy új szállásunkra, Jimbaranból Cangguba. Szerencsésen megérkeztünk Cangguba, ahol nagyon-nagyon ideális volt a part a szörfözésre, ezért béreltünk egy szörfdeszkát és ki is próbáltuk. Nini, itt vannak a cibet macskák, akik a híres Kopi Luwak kávét készítik idézőjelesen. A szörfözés után elmentünk megnézni egy nagyon híres templomot, úgy hívnak, hogy Tanalot. Azért érdekes, mert ez nappal víz alatt van, csak az apálykor, amikor visszahúzódik az óceán, akkor lehet száraz lábbal megközelíteni.
Itt a templomban a helyiek megáldottak minket. Ezt figyeljétek? Kamerázom. Thank you. Második utazásunkon is túl vagyunk. Cangguból Ubudba átértünk, ez már a dzsungel közepén lévő ilyen kis kulturális fővárosa Balinak ez az Ubud. Nagyon-nagyon érdekes, de mutatjuk ezt is. Ubudban nagyon szuper programokban tudtunk részt venni. Az első volt a raftingolás. Túloldal rezerve, rezonálva. Most viszlek le minket a folyóhoz. Elvileg a talpunk alatt helyezkednek el a csónakok, majd meglátjuk mi lesz. Na, jelentkezünk. Do you think about me when you're all alone? The things we used to do and used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Set you free.
pressure down. When you need to find a way to breathe, I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. If you wanna see me when the crowd is gone, used to be so easy, can't you see? Nagyon jó volt a raftingolás, és másnap eljöttünk egy ilyen day clubba, ahol nagyon szép ilyen létlenített medence volt, a dzsungelre néző, egész napot pihengettünk, fetrengtünk, fürödtünk, szóval nézzétek is! In your plans, I like you, I do. We went over to France and we woke up in Japan, I like you, I do. Oh girl, I know you only like it fancy, so I pull up in that Maybach candy. Yeah, your boyfriend will never understand me, cause I'm about to pull this girl like a hammy. Let's take a little dip, little lady, hit PCH from Eddie. Yeah, I've been thinking lately that I need someone to save me. Now that I'm famous, I got hoes all around me, but I need a good girl, I need someone to ground me. So please be true to fuck. Elindult a nagy verseny, a nagy családi úszóverseny. Ki fog nyerni? Húha, Bence elhúz, de hosszú a táv. Lehet, hogy el fog fogyni az energiája. Ó. Babi és anya szépen beosztja az erejét. Úgy érzem, hogy itt végső hajrá lesz. Akkor anya jobbra kerül! Benő már behozhatatlan előnyre tett szert. Ő már a fordulópontnál van. De úgy látom, egy kis lábbal is segít Benő. A kamera mindent lát. Anya a víz alatt átúszott Babi alatt. Egy kis csalóvicsunk van. Hát lehet, hogy ezért egy 5 másodperc büntetést kap a végén. De egy kis csalásért nem kell a szomszédba mennie Babinak se. Pillanatok alatt ledolgozza hátrányát. De hát Benő, a lecsöppenő, kecsöbbenő át fogja szakítani a célszallagot. Meddig kell menni? Még egy, a lámpáig. De nagy, a második helyér véres küzdelem folyik. Én vagyok speciál. Ki? Babi vagy anya? Babi vagy anya? Anya vagy Babi? Babi vagy anya? Anya vagy Babi? Babi vagy... És úgy látom, hogy eldőlt. Babi megnyerte az úszóvel, illetve a második helyezett lett. De a lányok között mindenképpen ő az első. Szép volt. Kipukiztak a fiatalok. Következő napi programunk egy kávéültetvény látogatás volt, ahol nagyon sokfajta teát és kávét kóstolhattunk, többek között még a Kopi Luwak kávét is. Okay, we have two type coffee in Bali, Arabica and Robusta. And the Robusta. Yeah, and there is the chocolate. kakao. We make it chocolate coffee. Az a kakaóba. Babi, ez a kakaóba, ebből csinálják a csokit. Ez a Robusta. Robusta is a way bigger Arabica. Yeah. This is the Arabica. Ildi mama kedvence. Even the taste not good, they and Ne this is fogd meg, after ez a papa. This is the Igen. female. They together. And this is the male. Male, female. And then after this mass roasting. Yeah. Yeah. The roasting is like that. There is the process. You can record. Ó, az ismerős, ilyen van a pinyóban. Around 45 minutes.
Yes. 45 percig. Mondták, hogy azt mondta, hogy Európában jobban szeretik a babot és a frissen őröltet, de ők nem, ők csak a porra tesznek forró vizet. Okay, and finally, you can try here. Babi, Instant. nézd, szitáld le. Okay. Ez a fahéj. Fahéj. Hoppá. Igen. Nem tudtam, hogy ez tényleg a fának a helye. Ó, imádom a fahéjat. Fahéj. Hát ez marha jó. Hát akkor ezért fahéj. Yes. And then I want to explain. Yeah, you can record. Chocolate, vanilla, coconut, kintami, From Bali. Yeah. Bali roti. 1, 2, 3, 4, no sugar. Okay. This coffee, soya milk and brown sugar. Okay. Best seller coconut, avocado. Okay. And this is the tea. The best seller kurkuma and mangosteen. Kurkumán szóval. Így készítik nekem a luwak kávémat. Hát itt a teraszon meg tudok inni egy kopi luwak kávét. Kiülök a teraszra. Körbenézek. Egészségetekre. Hát, megyünk. Oh, az igen. Szerény kis legyező. Vigyázz meg, ne egyen. Szent víz, gyerekek! Itt csúszik. A következő programunk itt Ubudban, apával kettesben, egy ilyen quad túra volt, ahol találkoztunk magyarokkal is, de egyébként nagyon jó volt az egész, szóval nézzétek is. Ja, Fidesz vagyok. Okay, thank you. Na hát ennyi is lett volna ez a kis padozás. Igazából ez egy 2 órás program volt, vagy 3, de nagyon élveztük, legalábbis én biztos. Hát hátul nem volt elvileg olyan kényelmes. Mindegy, a következő kis programunk az a Tegalang rizsterasz lesz, ami egy gyönyörű szép hely, de ezt mutatjuk is. Új! Azt a... Jézusom, ez nagyon durva. Következő programunk is nagyon izgalmas volt. Ez a majomerdő volt itt Ubudban, ami egy nagyon híres látványosság. Több száz majommal egy ilyen dzsungelben igazából, ami a városból nyílik, ahol
óriási forgalom van, tehát nagyon érdekes, hogy bemész és egy dzsungel, amit nem is látsz kívülről, pedig olyan fák vannak, hogy nem is értem, hogy nem látszódik. Mindegy, ezt néztük most meg. La haine que je ressens dans mes pensées. Pour ce tristesse balisée. Je sens la bécanie, cani. Je roule comme si quelqu'un m'attend. Je cale le pétard entre mes dents. Bah ouais. Je sens la bécanie, je fous la peur. Je m'en bats les couilles si c'est dangereux sa mère. Je vois que des barreaux en fer. La bécane crie et chante de l'enfer. Következő programunk egy számomra hihetetlen program volt. Egy dzsungelben lévő kis vadvízi patakban csúszdáztunk, gyakorlatilag elhasznált motor külsőkön ülve, lélegzetelállító környezetben. Nem volt semmi. Mutatjuk ezt is. Hard done by you. Some things look better, baby, just passing through. Na hát ez a nagy csúszdás élmény után átutaztunk Ámedbe, ami hát nem volt pispóta, ugyanis körülbelül egy olyan 70-80 kilométert kellett megtennünk robogókkal, úgyhogy közben szakadt az eső, de olyan eső volt, ami itthon nincsen, tehát ez egy ilyen nagyon durva eső volt. Hát egy olyan 6 óra volt kb. Az út szakadó esőbe, de mindegy, azért, hogy megérkeztünk. Ha megfigyelitek, hogy a homok itt fekete színű, nem pedig ilyen világos fehér színű, az azért van, mert egy vulkánnak a lábánál vagyunk, az Abung vulkán lábánál, és ilyen vulkanikus eredetű itt a homok. Ennyi. Most szálltunk vízre, ilyen kicsi a hajó, megyünk búvárkodni. Hopp, most indította be. Vannak ilyen kis
mankó, de dobálni fogja a víz. Éppen most megyünk egy nagyon durva búvárkodós túrára. Igazából a nyaralás folyamán még lesz egy ennél is durvább, de már ez is elég durva volt. Szóval nézzétek az odautat, aztán pedig a csodálatos felvételeket. Hoppá, itt érdemes megfigyelni, hogy milyen egyedi delfin technikával szállok vissza a csónakba. Másnap reggel korán keltünk, ugyanis egy peca túrára indultunk Bencével. Kicsit várnunk kellett a halász kollégára, de aztán megérkezett. Bence fogott egy halat! Kék a vére. Egyszerűen élet.
Pece után átmentünk Tulambenbe, ahol megnéztük a Liberty nevezetű 125 méter hosszú elsüllyedt hajót. Ez egy teherhajója volt az Egyesült Államok hadseregének, amit egy japán tengeralattjáró torpedózott meg 1942, azt hiszem januárjában. Alattunk ez a sok buborékolás, ezek oxigénbuborékok, mert a mélyben nagyon sok búvár úszkált alattunk. Sajnos álmedi pályafutásunk véget ért, lepörgött itt ez a pár nap, amit itt töltöttünk. Most pakoljuk fel a mocikat, és indulunk a kikötőbe, ahonnan egy 3 órás hajóút vár ránk a Gili-szigetekre. Beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'll go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss just like before. Happy we'll be beyond the sea. Tehát akkor már a Gili-szigetekre szerencsésen megérkeztünk. Most elmegyünk egy kis búvártúrára. Ha szerencsénk van, teknősökkel is fogunk találkozni. Beyond a doubt, my heart will lead me there soon. Oh, we'll meet, I know we'll meet beyond the shore. We'll kiss just as before. Happy we will be beyond the sea, and never again I'll go sailing. No more sailing. So long sailing, sailing. No more sailing. Goodbye, farewell, my friend. No more sailing.
so long sailing, no more sailing, no more farewell. Auf Wiedersehen, adieu to you, you. No more sailing. One more time. No more sailing. Na, hát ennyi is lett volna ez a kis gilis túra. Igazából az volt, hogy az utolsó 2 nap az így extrába jött, mert eltörölték a hajójáratunkat, és ezért ott ragadtunk még 2 napig. Most ide bevágok egy videót, ezt láthatjátok most, hogy ilyen volt a hazaút, tehát az a vihar az még nem múlt el teljesen. Ilyen másodpercekig a levegőben voltunk. Mindegy, azért, hogy visszaértünk Balira. Még lesz 2 darab szállásunk, és aztán megyünk is haza. Ez, amit itt láthattok, ez egy elég érdekes dolog, legalábbis nekem az volt, ez a repülő kutya. Igazából ez egy ilyen nagyobb denevér, aminek szőrös a teste. Ennyit kell róla tudni. Most egyébként itt a Tirta gangában vagyunk. Ez egy egykori királyi palota. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. Bence fog inni egy ilyen kis koktélt. Minden van benne. Palikra, minden. Ó. Ez így inkább egy ilyen jégkása. Aha, igen. A balinéz jégkása. Ez jó, az a sárkányfű van benne, sárkány ellen sárkányfű. Ez a gecko tej. Ez, amit szeretnél. Mindenből egy kicsit. What is this? Excuse me. Paramput. I thought this is paramput. Milyen? Param white. And this? Rice flavor. Ennek finom íze van, azt mondja a bácsi. Nem annak. Yeah. Ez zselé. Azt nem. Igen, azt nem. This. Basil seed. Igen, sokat ugyaneset adni. És ez? And this? Fermenting. Fermenting asap. Asap. Várjál, ilyet hogy szeretnék. This is kiwi? No. Melon. Olyat is teszel? It's yeah. Ez ebihal, azt mondta. Az ebihal. Tegyél, dobjál be ebből is. Dobjál be! Na, jó. Ilyet tettem, értem. Gyöngyhagymát? Au! Sült. Milk. Gyerekek. Ettől tuti lesz a üvöltve a slozin. Hát azért úgy megkóstolgattam mindent, de hát nem ittam meg, vagy nem ettem meg az egészet, mert hát kicsit édesre sikeredett így nekem az ilyen ízlésemnek. A következő és egyben utolsó előtti programunk, ez a csoki gyár volt, ahol kóstoltunk 100%-os, meg 80%-os, meg 70%-os csokit, meg ittunk forró csokit, de igazából itt a legjobb dolog az a hinta volt.
Majd ugye azt is láthatjátok. 100% chocolate. You can eat. 100%-os csokoládé. De finom. Meg is eszek egy Smell is very nice. 100%-os csoki. Ez Cacao Bob. Igen, de azt mondta, hogy ez 100%-os csoki. Hát nem tudom. És azt igen. 85% chocolate. Ez már jobb lesz. 85. 85%. Azt nem tudom megenni, ezt veszed? Én egybe bekaptam. Én meg kikaptam. Ez a 85-ös. Ayan, mau 85 ya? Ez elég, és akkor még valamelyik. When I think of you sometimes, I want to spend some time Ja, hogy nem szabad bele nyúlni, akkor így. just the two of us. Nagyon nem. We can make it if we try. Itt gyártják a csokit. Csúnya. Just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow. Good things might come to those who wait, but not to those who wait too late. We gotta go for all we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Building them castles in the sky. Just the two of us. You and I. I hear the crystal raindrops fall on the window down the hall, and it becomes the morning dew. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I wanna be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Apa indul. Ezután hazamentünk, és megpróbáltam a motort vezetni kisebb-nagyobb sikerekkel. Apa nem is fogja már a kormányt. Jézusom, majdnem elestek. Majdnem repültem, figyelj! Figyelj oda! Figyelj!
Szerintem Babi, szállj le! Következő programunk, és egyben ez már az utolsó lesz, amikor is elmentünk egy teknős rezervátumba, ahol mini teknősöket, óriás teknősöket, mindent láthattunk, és még etetettünk is. Ez egy nagyon szuper kis program volt. Na, tehát ez már tényleg egy ilyen utolsó utáni program, ez a kis szörfözés. Igazából annyi probléma volt, hogy mielőtt itt jól bejöttünk volna, lemerült a GoPro, de még így a ilyen kis bemelegítéseket le tudtuk kamerázni, utána persze sokkal jobbak voltunk, miután lemerült, de hát mindegy, azért ez volt annyira rossz. Na, elindultunk a reptérre, nem tudom mennyire hallatszik, de... We've got the lights that